Köszöntöm a kedves nézőket, a mai napon rostést fogunk készíteni, grillezett zöldséggel fogjuk tálalni. A rostéjost előzőleg bepácoltuk, 24 órát hagytuk állni a páclében, amely olajos páclé. Előzőleg a húst sóztuk, borsoztuk és megkentük vékonyan mustárral. A körethez, amely grillezett zöldség lesz, pedig előre megmostuk a zöldségeket, melyek a következőek: padlizsán, paprika, gomba és cukkini. Első lépésként forró serpenyőbe fogjuk a húst belehelyezni, majd összevágjuk a zöldséget, és azt is megbélezzük. Az olívaolajat csak később fogjuk hozzáadni, nehogy túlságosan olajos legyen a zöldségünk. Elkészült a rostéjosunk, melyhez szezonális zöldségekből készítettünk köretet. Jó étvágyat kívánok hozzá!